Mert a judó az egy olyan sokrétű mozgást, mozgás igényel a gyerekektől, hogy minden testrészüket, minden porcikájukat megmozgatja. Ez az egyik oka, hogy a testüket nagyon jól tudja fejleszteni, az ellenálló képességüket, álló képességüket, erejüket, mozgékonyságukat, de ugye nem csak a testünket formálja, hanem az elménket is. Tiszteletet a másik iránt, az edző iránt, az edzőtársunk iránt. Tiszteletet is lehet tanulni, vagyis hát megtanulják a gyerekek idővel szépen a edzések során a szabályokat, hogyan kell viselkedni a szőnyegen, az élemszabályokat, ami aztán ugyanúgy, ez majd az életbe is lehet ültetni tulajdonképpen. Fontos, hogy valaki rendelkezzen megfelelő fizikummal, állóképességgel, ha már magára a versenyre gondolunk. Nem elég, ha csak tudok egy-két technikát nagyon szépen, de hogyha nincs hozzá meg a megfelelő erőm, akkor annak nem sok sikere lesz. Kell mind a kettő egyformán. És mikor kezdett el judózni? Én tulajdonképpen 18 éves koromban kezdtem el judózni, előtte atlétizáltam, súlyt löktem és zívkozottam, és aztán Pestre kerültem tovább tanulni, és akkor kerültem kapcsolatba a judóval. Tehát tulajdonképpen volt már nekem egy sportos alapom, igaz, hogy nem judó, de végül is a fizikumom, meg állóképességileg már úgy egy kicsit elindultam ezen az úton, és hát mivel nem gyerek voltam már, hanem fiatal felnőtt, gyorsan ment a tanulás. 3 hónap judó edzés után már magyar bajnok lettem, ami elég rendkívülinek számított akkoriban. Mindenki kérdezte, hogy honnan jöttél, mert soha nem láttunk. És hát ugye fontosak a sikerek is, hogy ne csak az embert kudarc érje, hanem érje pozitív élmény, és akkor az visz tovább. És akkor én annyira megszerettem, annyira tetszett, hogy ott maradtam. És hogy került az olimpiára, vagy hogyan Hát, lett ez a... hát ahogy említettem, tehát jártam, én akkor még itt laktam Balatonon, és feljártam Budapestre a suliba, és heti 2 alkalommal jártam akkor még csak edzeni, mindig suli után elmentem az edzésekre. Én Spartakuszba kezdtem, budapesti Spartakuszba, ott tanultam az alapokat, ott kezdtem, és 1-2 évig ott voltam abban az egyesületben, és hát ugye az ember minél több időt eltölt, annál ügyesebb lesz, annál képzettebb lesz, annál több technikát tud már, és akkor hát jöttek szépen az eredmények egymás után, nem csak a hazaiak, hanem a nemzetközi eredmények is. És akkor egyszer csak 92, barcelonai olimpia, olimpiai kerettag lettem, a nemzetközi eredményeim alapján, amik ugye az olimpia előtti években, vagyis az olimpia előtti időszakban, amik vannak, ma is léteznek ezek a válogatóversenyek, én azon kivívtam annak a lehetőségét, hogy utazhassak az olimpiára. Így jutottam ki Barcelonába, és 7. helyezett lettem, olimpiai pontszerző, és ezzel én lettem az első magyar nő a judó sportágban, aki olimpián helyezést ért el.